Hú, hát nagyon régen volt Star Wars tematika a csatornán, úgyhogy éppen itt az ideje. A Yonkótól kaptam egy készletet, ami egy mokon alapul. Láthatjátok, csodálatos Planet Robot fantázia névvel illették. Igen, a Star Warsból Chopper van előttem. Kis astromech droid, a Ghostnak a fedélzeti droidja. Őt fogjuk a mai videóban megnézni. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Mindenképpen dicséretes, hogy habár Ron McPatty mokja alapján készült, saját egyedi dobozt kapott. A készlet, a doboz elején láthatjuk a Planet Robot feliratot, B99001-es a termékkód, 988 darab. Most lesz a készlet, 14 év felett ajánlott, és ide van írva szépen, hogy Chopper, még egy Interstellar kód is szerepel, Space Team, Explore the Universe, Building Blocks. Az oldalán láthatjuk az elkészült modellnek a méreteit. 15,5 cm széles, 23 cm magas, és majdnem 11 cm mély. És a hátulján egy-két játszható funkciót, összeépítési részletet látunk még. A fejrésze mozgatható, kiengedhető a kereke, és így azon is gurulhat, és maga az összeépítési struktúrát is látjuk. Egyébként Ron, mikor megtervezte a Chopper mokot, akkor a 75-379-es Lego R2-D2 készletet vette alapul, ugyanaz a méretaránya, ez annak a társa, és egy-két összeépítési mechanikát nem titkoltan, onnan emelt át, legalábbis az volt az alapja. Na de nézzük meg, mi van a dobozban. Szépen tele van pakolva. Jó, kijött belőle minden. 3 nagy zacskó, valamint egy picike összerakási útmutató van benne. Az összerakási útmutató elején ugyanúgy láthatjuk a kis chopperünket, Planet Robot feliratot, a hátulján is ez szerepel. Semmi latrafaca, rögtön az első oldalon bele is vetjük magunkat az építésbe az egyes zacskóval. Valószínűleg 3 fázis lesz, és 238 lépésből áll. A 71. oldalon már azt mutatja, hogy lehet a kerekeket kiengedni. Lényegében 73. oldalig tart az építés, és utána már csak egy partlistet találunk. Tök jó, hogy végre újra Star Wars-os tematikában építhetek, úgyhogy én bele is kezdtek az építésbe, lesz egy-két fázis, és utána megnézzük a kész astromech droidunkat együtt. Az első nagy részben lényegében Choppernek a testét kellett elkészíteni. Egész masszív, belül egyébként egy technikváz van, arra kellett rárakni a panelezést. Ez lesz az eleje, ugye a bal jobb oldala, majd a lábaknak, és így néz ki a hátulja, ide jön majd a fejrész, úgyhogy szerintem ez egy tök jó kis készlet, és gondolom ide lentre jönnek majd a kerekek, egyébként egy kis gumis mechanizmus is helyet kapott benne. Van mozgatható része, például ez a kis karrész, fogantyú rész, és akkor itt a 2 tengely, amire rá kell majd rakni a lábakat. Nagyon jó építés, tök könnyen összepattannak az elemek, kiváló minőségű, és ami dicséretes, hogy hiába egy nagy egyes zacskó van, azon belül volt 10 kicsi, és sorszámozva volt, és olyan sorrendben kellett őket is nyitni, ahogy haladt az építés, nem kellett mindet egyszerre. Elkészült Choppernek a 2 lábikója, már ha egy astromech droidnál lehet lábról beszélni. Mindkettőnek a zalja egy ilyen ízesüléssel külön mozgatható, de egyébként a 2 láb az a tengelynek köszönhetően együtt mozog, hogyha az egyiket mozgatom a másikkal, de szépen megáll egyébként. Így igazából picit lötyörészik, de ezzel azt a hatást kelti, mint hogyha lépkedne. És icipicit így hátra lehet dönteni, de majd középre jön a kerék, és akkor az meg fogja tartani. Van egy fura elem, egyébként ez az eleje, ne a hátulját mutassam, de be kellett rakni egy hózelemet, rugalmas hózelemet, aminek a végét ide kell bepattintani ebbe a részbe, csak sajnos annyira nem rugalmas, úgyhogy ideig, óráig marad benne, és utána itt szépen kipattan. Hát ezt vagy kihagyom belőle, majd igazából a
végső összképen nem ront. Hát vagy beleragasztom, de annak meg annyira nem vagyok híve. Tök jó, hogy van benne egy kis sárga, ez a mély-zöld szín is váltja egymást, úgyhogy eddig tökre tetszik. Nekem egyébként ez az első ilyen kis droidom. Elkészültem chopperrel, egy tök kis cuki robot lett, mint mondtam, nekem ez az első Star Wars-os droid, amit összeraktam. Igazából a lábáig már láthattátok, elkészült még a feje, valamint a kereke, a fejére kaptunk még 2 darab, karszerűséget, amivel gondolom tud javítani, szerelni, fogni, egyéb dolgokat csinálni, de arra ugye itt van még középen is ez a rész, amit itt ki lehet hajtani a mellkasából. Milyen funkciói vannak? Természetesen a feje, az körbeforgatható, 360 fokban, úgy, ahogy kell, a lábát már néztük, és ami slusszpoén, slussz mechanikája, az a kerékkel kapcsolatos, ugyanis most látjátok, hogy ki van engedve, és picit így hátra van döntve. Ugye az astromech droidok így gurulnak kicsit megdöntve, nem egyenesen 90 fokban állnak, viszont chopperünk meg tud állni rendesen a 2 lábán is. Nem tudom, hogy ez a legós átus készletnél is így működött el, lehet, azt nem ismerem. Konkrétan annyit kell csinálni, hogy a kereket egy kicsit előre húzzuk, és már is be tudjuk nyomni felfele, és akkor szépen elbújik a törzsébe, és a 2 lába, láthatjátok, visszaugrik teljesen függőleges helyzetbe, és így már rendesen, nyílegyenesen megáll a lábain. Ez egy tök jó mechanika, és hogyan tudjuk a kereket kipattintani? Szimplán hátra kell döltenünk choppert, és kiúrik a kerék alul, és ki kell húznunk ismét. Na már most itt van egy icike-picike kis probléma a mechanikával, ugyanis ha húzzuk, akkor nem mindig jön ki látjátok, kiugrott a helyéről, ugyanis icike-picike kis tengelyt kell szépen belecsúsztatni, ugyanis chopper belsejében ez a technik rész, ez néha-néha egy icipicit bentebb akad. Tényleg csak egy picit, most is kb. 2-3 milli volt, de valamikor még bentebb ragad, és mivel ezt csak így bele kell dugni, ezért nem mindig jön ki, hanem előfordul, hogy csak szimplán a kereket kihúzott belőle és vissza kell rakni, és mondjuk egy valamilyen csipesszel még azt a tengely, ezt a belső részt, ezt a foglalt részt, azt kicsit kijebb kell húzni belőle. De ez nem mindig történik meg, valamikor tök simán kijön. De egyébként teljesen elégedett vagyok a készlettel. Ez a kis droid, ez ennyit tud, de ennyire is hivatott. Szerintem nagyon jól néz ki. Egy polcon egy Star Wars rajongónak a gyűjteményében tök jól tud mutatni. Látjátok, hogy a lábai is egészen sok szögben állíthatók, hála ennek az ízesülésnek, tehát még egy picit előrébb tud akár így dőlni. Úgyhogy összességében nekem ez a készlet, ez nagyon-nagyon-nagyon tetszik. És körülbelül 12.500 forint, eredeti doboz nélkül szállításra lett a Yonkónál. A videó leírásában megtaláljátok egyébként hozzá a linket. A 14%-os kedvezménykódommal van ez a 12.500 forint durván, de az is ott van a leírásban, úgyhogy ha tetszik, akkor kattintsatok és vásároljatok meg, csak bátran ajánlani tudom. Papír alapú útmutatóval érkezik, és a végeredmény szerintem még talán egy picit jobban is hasonlít az eredeti chopperre, a sorozatos chopperre, mint a Lego verzió. Nagyon többet erről a készletről nem lehet beszélni, ugyanis ennél több extrát nem tartalmaz, úgyhogy én köszönöm szépen a Yonkónak, hogy elküldték, a rendelkezésemre bocsátották. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, kommenteljetek, nektek van-e kedvenc astromech droidotok esetleg a Star Wars univerzumból, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!